nem történt előrelépés a brit EU tagság megszűnésének feltételeiről az EU főtárgyalója Michel Barnier és Dominic Raab Brexit ügyi brit miniszter legutóbbi megbeszélésén. Twitter üzenetében Barnier azt írta, az egyik kulcskérdés továbbra is Írország és Észak-Írország határának majdani ellenőrzése. Az ír külügyminiszter felszólította Theresa May brit kormányfőt, tartsa be ígéretét, hogy az ír határ átjárható marad. Ezt írásban vállalta a brit kormány, nem akarunk sem többet, sem kevesebbet, mint azt, hogy e szerint járjanak el, mondta Simon Coveney. Theresa May egyre nagyobb nyomás alá kerül odahaza is, pártján belül és kívül egyaránt a Brexit tárgyalások miatt. Az Euronews londoni tudósítója szerint a brit kormányfő olyan, mint egy sakkjátékos egy játszmában, amelyet nem tud megnyerni. Hónapokig különböző lépéseket tett és patthelyzetbe lavírozta magát. A kormányfő teljesen beszorult az észak-írországi helyzetbe, magyarázta tudósítónk. Mivel London ki akar lépni az EU egységes piacából, a Brexit után az észak-ír határ az Egyesült Királyság és az EU egyetlen szárazföldi vámhatárává válik.